valami, ami idegbeteg. Gépeszi az ember. What? Oké, akkor itt folyamatosan kell ugrálni, úgyhogy ne halljak meg. Ez még kapott, de mindegy. Jó van. Hát akkor ez több lesz, mint 100, ahogy terveztem. De hát így biztos. Kijátszom a játék. Ennyi vagy. Esélye. Cici. Na jó. Ágyá! Oké. Amúgy így csinálhatok, mert látom igazából a leeső blokkokat. Ennyi, mondtam. Jó. Igen, na hát ez egy ilyen szopi, szóval mindegy. Jó, most akkor csak megyek, akkor nézzük meg, hogy igen, még első. Aha, egynek kell lenni, hogy így. És akkor itt meg meg kell várni, hogy leessen. Hú! Utolsó. Na jó, most nekifutás. Hát. Game over. 100. De mindegy, nem sikerült a 100-ból végigjátszom. Amúgy azt hittem, hogy nem 6 pályán, hanem 3, mert én a régebbi verzióra emlékszem, de azt ez is jó. Akkor mondjuk 200. Most nem. 150. Nézzük. Na, figyeljetek hát. Én most nem sziszózok itt. Nem sziszózok itt, de macskával vagyok. Közben meg meghalok. Na jó. Te kis személy. Igen. Te rocica vagy. Rocica. Igen, rocica vagy. Rocica vagy. Így soha nem fog sikerülni. Háj! Cat Mario. Egy nagy büdös szar. Egy büdös nagy szar. Egy büdös nagy fos szar. Cat Mario. Mégis 3 részben fent. Igen, tudja, hogy 3 részben lesz fent, mert szerintem az elég nem mindegy, meglátjuk majd. Tovább kellett volna futni, és akkor ezzel így legalább egy kis lendületet kapok.